Sziasztok! Megnézzük, mit tartogat számunkra a következő 48 óra. Ismét két választási lehetőség van, a Citrin csoport és az Amethyst csoport, és kérlek, döntsd el, hogy te melyiket szeretnéd, vagy mind a kettőt szeretnéd, de akkor fogjunk is hozzá. Lássuk először a Citrin csoportot. A hozzátartozó cigánykártyával, hogy mit mutat a következő 48 órára, mire számíthatunk, mi fog történni, illetve milyen feladatunk lesz a következő 48 órában. Milyen feladatot, vagy mit mutatnak a lapok? Következő 48 órára. Szuper! Nagyon tetszik, ami kijött, mert ezek nekem azt mondják, hogy végre valami, ami miatt szomorúak voltunk, és ami eléggé rányomta a mindennapjainkra a bélyegét, ez a kedvetlenség, vagy rossz kedv, vagy szomorúság, ez mintha így hopp, eltűnne, és helyette valami nagyon érdekes, jó kis dolog lépne az életünkbe. Elképzelhető, hogy egy találkozás során. És ez a találkozás nem csak egy felszínes találkozás lesz, hanem valami sokkal mélyebb húrokat megpendítő valami, ilyen találkozás lesz. Majd mindjárt rákérdezzük erre pontosan, hogy kivel, mivel lehet-e tudni erről valamit, hogy ez a találkozás mondjuk munkával kapcsolatos, vagy esetleg párkapcsolati, vagy családi dologra utalnak. De minden esetre úgy összességében ezek a lapok arról beszélnek most, hogy ez így most egy nagyon jó kis időszak jön. Nagyon szuper, nagyon tetszik. Mindjárt akkor meg is kérdezzük, hogy mit keres itt a tolvaj? Mit jelent? Egy új információt. Egy új információ alapjaiban változtatja meg a hangulatunkat, az érzéseinket, a mindennapokhoz való hozzáállásunkat, és ez az új információ, vagy beengedünk végre egy olyan információt, amit régóta tudtunk, csak nem akartunk róla tudomást venni, mert akkor az önsajnálatunkat föl kellett volna adni, és bocsánat, de tényleg így szoktunk működni, hogy bár nem tudatosan csináljuk, de gyakran annyira ragaszkodunk hozzá, ez is egyfajta komfortzóna, annyira ragaszkodunk hozzá az önsajnálathoz, vagy egy szomorú állapothoz, vagy hogy a dolgoknak a szomorúbb, a negatívabb oldalát lássuk, hogy valami nagy dolognak kell történnie ahhoz, hogy ebből mi hajlandók legyünk, ebből a nézőpontból kilépni. És most azt mutatják a lapok, hogy erre lehetőséget kapunk. Persze a tolvaj az elég nagy dolog. Gondoljunk csak bele, hogyha tényleg ilyen történik a házba, még ha egy besurranó tolvaj is, az is hát eléggé felrázza az életünket, és itt is egy olyan esemény történhet, vagy egy olyan pillanat jöhet az életünkbe, ami teljesen más megvilágításba helyez egy beszélgetést, egy mondatot, egy korábbi berögzült véleményünket, és ennek következtében alakulhatnak hát nagyon pozitív irányba a dolgok. De lássuk, megkérdezzük itt, hogy a találkozás, milyen találkozás, ez mit tudhatunk róla?
Mit tudhatunk erről a találkozásról? Sok esetben itt egy érzelmes kapcsolódás van összefüggésben ez a találkozás, mégpedig ugye a szerelmes férfi lapja jött ki, akivel viszont nagyon kevés, úgy tűnik újabban az együttlét, a kommunikáció, a találkozás, de történik valami váratlan, valami meglepő, és ennek következtében létrejöhet egy találkozás, ami azon túl, hogy nagyon megmelengeti a szívünket is, és a testünket is, a lelkünkre is nagy hatással lesz, mert ugye kijött a végén a lelkész, és ez egy elég mély kapcsolódást mutat. Úgyhogy ezek alapján én azt gondolom, hogy a következő 1-2 napban, és akkor itt a hétvége bőven benne van ebben az időszakban, valami nagy fordulat következhet be az életünkben, egy találkozásnak köszönhetően, vagy mivel rájövünk, hogy a nézőpontunk, az eddig képviselt nézőpontunk az nem biztos, hogy megfelelő a számunkra, és változtatunk rajta, lehet, hogy ennek következtében valósul meg ez a találkozás, mert tudjuk, hogy az energiák azok képesek csodákat tenni, úgymond. Olyan csodákra gondolok, hogy aminek emberi ésszel kevés valószínűségét adjuk, megvalósulásnak kevés lehetőségét adjuk, de ha például mi a szomorú, negatív kisugárzásunkat meg tudjuk változtatni, és ugye gyakran lehet hallani azt is, hogyha uralkodónői minőséget veszünk fel, már pedig az uralkodónő, hát ő aztán végképp nem siránkozik, hanem ő ezt a magabiztos energiákkal teli, pozitív energiát sugárzó minőség, akkor ha egy ilyen minőséget veszünk fel, akkor ezt a férfi legyen akárhány kilométerre tőlünk, akár több ezer kilométerre, aki ránk van kapcsolódva, ő meg fogja érezni. És ez benne is változást fog indukálni, ha mi ezt így hirtelen megcselekedjük, mármint energiaszinten megcselekedjük, és én nem mondom, hogy ez könnyű, mert ez a legnehezebb az energiánkat úgy átfordítani, hogy az tényleg pozitív legyen, de nem lehetetlen. Úgyhogy a következő 2 napban erre támogató energiákat fogunk kapni, és kívánom, hogy minél több nézőnek jöjjön el ez az állapot, és találja meg önmagában azt a nagyon pozitív, nagyon uralkodó női minőséget, ami beindítja az egész életét, és egy új ajándékokkal teli időszakot indít el. Köszönöm, ha itt voltál, és megnézted, lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok. Sziasztok! Jó, akkor megnézzük azt, hogy a másik, az ametiszt csoportot választóknak mit mondanak a lapok a következő 48 órára. Lássuk, mit mondanak a lapok az ametiszt csoportot választóknak. Sziasztok! Itt már húzom is. Húzom is a lapokat. És
És itt is nagyon-nagyon szépek jöttek ki, nagyon szép lapok jöttek ki, de a középpontban egyfajta döntéshelyzet van. Döntéshelyzet, hogy melyik aspektusunkra vagyunk kíváncsiak. És erre kínálkozik lehetőség ebben a következő 2 napban. Tehát az egyik oldalon ott áll a botok hatosával, a siker, az érmék királyával, az anyagi síknak a megélése, a másik oldalon pedig ott van a főpapnő a botok hetesével, tehát egy belső lelki megélés. Vagyis a 2 szemben álló fél, az az anyagi világ, vagy a belső lelki világunk. És a következő 2 napban ez a két megközelítés között libikókázunk, és próbálunk hol itt, hol ott jól lenni, és sikerrel jár, mert ugye a botok 6-osból botok 7-es lesz, tehát valami magasabb cél felé tudunk elmozdulni, legalábbis a lapok szerint. Úgyhogy mindegy, hogy hogyan intézzük egyébként ezeket a dolgokat. Ez pozitív irányú változást fog indukálni, viszont már rákérdezünk, hogy mit jelent itt az érmék királya. Tudunk-e meg ezzel kapcsolatosan valamilyen plusz információt az érmék királyával? Érmék királyával kapcsolatosan ez egy olyan helyzetet ír le, ami miatt nem tudunk igazából pontosan döntést hozni, vagy ami miatt van bennünk ez a libikókázós állapot, mert nem akarunk valamit észrevenni. Vagy van a családban, vagy az érzelmi életünkben van egy olyan állapot, amit és itten most nagyon kapar a torkom, tehát nem akarunk róla beszélni, nem akarunk róla tudomást venni, és itt a kardok 8-asa erre vonatkozik, hogy ezért nem tudunk, ezért van itt az érmék 2-ese, ezért nem tudunk határozottan döntést hozni, mert van egy helyzet, amivel nem akarunk szembe nézni. A családban, az érzelmeink területén pillanatnyilag úgy mutatjuk magunknak is, másnak is, hogy az egy nagyon sikeres terület, de valójában mi tudjuk azt, hogy nem teljesen igaz ez, amit mi mutatunk a külvilág felé, és ezért bizonytalankodunk itt. Akkor megkérdezzük itt a botok 7-esét, hogy mit jelent itt a botok 7-es. Kapunk rá plusz információt. Plusz információt a botok 7-re. Igen. Lehetséges néhányatoknál egy olyan állapot, ami most be van ragadva, be van állva, de nem mozdulnak ott a dolgok. De azért nem mozdulnak, mert ott valami összefüggésben itt a kardok 8-assal, tehát valami olyan dolgot rejtegetsz magadban, aminek jó lenne már véget vetni. Nem védekezni ellene, hanem feltárni, meggyógyítani. A szemed előtt a csillagnak kellene lenni, a vezércsillagodnak, az, hogy hová szeretnél eljutni, de ehelyett úgy tűnik én nekem, hogy sokkal inkább a feléd áradó botokra, támadásokra figyelsz, és nem a kijelölt
útra, tehát nem a vezérfonalra, a vezércsillagra. És itt azt mondják a lapok, hogy erre lenne tanácsos most a következő 2 napban fókuszálni, hogy ezt a védekező álláspontot hagyjál fel vele és vegyél vissza, és figyelj a belső hangra, figyelj a belső papnődre, figyelj a belső megérzésedre, és az fog segíteni abban, hogy ismét a csillagot helyezd az életed fókuszába, és ne a védekezésre koncentrálj, és abban a pillanatban egyrészt fölfedheted azt, hogy mi az, amit takargatsz magad elől, másrészt pedig, ha már nem takargatod, akkor viszont a döntést, amit most nem mersz meghozni, akkor azt könnyedén meg tudod, könnyedén, idézőjelben mondom, tehát könnyebben, mint amikor be van kötve a szemed, akkor már könnyebben meg tudod hozni. Mert valószínűleg azért takargatjuk, mert egyébként nem egy könnyű döntés, és azért nem akarunk valójában látni, mert nem akarunk szembesülni ezzel a döntés nehézségével, viszont az, hogy valaki döntéseket tudjon, vagy merjen hozni, az az érzelmi felnőtté válásnak egy nagyon fontos kritériuma. Tehát ameddig előfordulnak az életünkben ilyen nagyon hosszú ideje húzódó döntésképtelenségek, helyzetek, akkor lehetünk akárhány évesek, ettől függetlenül érzelmileg még nagyon fejletlenek, fiatalok vagyunk, és ez a döntéshozatali képességünk az, ami a felnőttségünket mutatja. Mert ugye döntést azt tud hozni, aki vállalja is a döntéseinek a következményeit, legyen az bármi, és nem utána visszatáncol újra, és meggondolom magamat, mert az nem döntés. Az meggondolom magam állapot, és itt most a következő 48 órában erre kapunk lehetőséget a csillaggal, a főpapnővel, hogy énünknek ezt a részét, amelyik így viselkedik, azt gyógyítsuk. És ehhez nem kell más tenni, mint figyelni befelé, mert jönnek belülről olyan tanácsok, és erre például úgy gondoljatok, hogy úgy jönnek a tanácsok, hogy nézzél meg egy filmet, nézzél meg egy videót, hallgass meg egy akármit, egy beszélgetést, amiben ott lesz elrejtve az a valami mondatocska, néhány szó, ami segít neked abban, hogy áttörd ezt a saját korlátodat. Itt a kardok 8-asával látszik, hogy ott nincs teljesen körbevéve. Tehát, hogy az a néhány szó, néhány mondat rávilágíthat, hogy ja, hát ott én igazából szabad vagyok, és én korlátozom magamat. Tehát ilyen jellegű segítségre lehet itt számítani, és nagyon remélem, hogy sokatoknak ez tényleg segítség lesz, tényleg lesz bátorságotok ezt meglépni, és aztán tiétek a világ. Köszönöm, hogy itt voltál, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!